a négy ökrös szekő. Nem Pesten történt, amit hallott. Ott íregényes dolgok nem történt. A társaságnak úri tagjai szekérre ültek, és azon menének. Szekére mentek, de ökörszekére. Két pár ökör tevé a fogatot, az országúton végig a szekérrel a négy ökör lassacskán ballagott. Világos éj volt, a hold fennvala, halványan járt a megszakadt felhőkben, miként a bús hölgy, aki férjének sírhalmát keresi a temetőben. Kalmár szellő járt a szomszéd mezőkös, vett a füvektől édes illatot. Az országúton végig a szekérrel a négy ökör lassacskán ballagott. A társaságban én is ott valék, s valék szomszédja éppen Erzsikének. A társaságnak többi tagjai beszélgetének, s énekelgetének, én ábrándoztam, szóltam Erzsikéje. Ne válasszunk magunknak csillagot. Az országúton végig a szekérrel a négy ökör lassacskán ballag. Ne válasszunk magunknak csillagot, szólék én ábrándozva Erzsikéhez. A csillag vissza fog vezetni majd a múlt időknek édes emlékéhez. Ha elszakaszt a sors egymástól mink. S választottunk magunknak csillagot. Az országúton végig a szekérrel a négy ökör lassacskán ballagott.